Kutya-macska barátság. Egyszer elhatározták a kutyák, hogy lakomát csapnak. Olyan lakomát, hogy annak se túl, se innen nem akad majd párja. Mindjárt neki is láttak a készülődésnek. Hozták a temérdek sok csontot, éncsiklandó porcot, alszegről, fölszegről, ki ilyet, ki olyat, de mindegyik a leges legfinomabbat. Az egyik hozott sonkabokát, a másik püspökfalatot, a harmadik libacombot, a negyedik kunkorodó malacfarkot. No, amikor minden megvolt, Bodrik kutya kapta magát, kerített egy hatalmas kondért, tüzet gyújtott alája, és elkezdte főzni, főzni, főzni. De nem csak a csontokatám, hanem mit gondoltok még mit? Megsúgom, galuskát, azt bizony, szép, sárga, cuppogós galuskát, amilyet még a király sem eszik, csak ha nagyon megéhezik. És főzte, főzte, még a nyála aki nem csordult. Akkor odahívta a sajókutyát, hogy mondaná meg neki, jó-e, ízli e nem van e szégyent a fősztyivel. Sajókutya nem kérette magát, ha kóstolni kell, hát ő kóstol. Ebbe abba belenyalni nagyon szeretett. De most ő is fancsali képet vágott. Se íze, se bűze nem volt a galuskának. Ha nem átallotta volna, talán még ki is köpi. De azért mégiscsak lenyelte, aztán megkérdezte. hallod e mit tettél te ebbe, amitől ilyen rossz lett? Én semmit, szólt Bodri, slógatta fülét, farkát. Sajó nyomban nagyot vakkantott. Semmit? Hát akkor mi az ösztön legyen jó? Tejföl kell a galuskára, az hiányzik ebből. És rögtön keresni kezdték a tejfölt. De sehol se volt, pedig ahányan összefutottak a kormos, a hangos, a borzos, a pici, a cidri, a fidri, azok mind a tejföld keresték, és egyik se találta, ami nem is csoda, hiszen egy csöp se volt a háznál. Akkor kisütötték, hogy ha nincsen otthon, hozni kell a boltból. Igen ám, de ki menjen a boltba? A bodri nem, mert ő volt a szakács, ő kavargatta a kondért. A többi meg azért nem, mert akkor kiszagolgatta volna, ami a kondérban bugyogott. Így aztán egyik sem mozdult, hanem miókát a macskát küldték el tejfölért, és az ment is izibe, ahogy bírt úgy futott, hóna alatt vitte a köcsögöt. A boltos becsülettel kimérte a tejföld, mióka meg szépen elindult haza. De egyszer csak megállt. Megpihenek egy kicsit, gondolta. Az még nem árthat meg a tejfölnek. És leült egy fa alá. De ott se ült soká. Éhes is volt, macska is volt. Hát belenyalt a köcsögbe. Nem nagyon, csak éppen hogy. Úgy se tudják meg a kutyák. Így biztatta magát, s ment tovább. De a legközelebbi fánál megint csak megállt. Ha még egy pindurkát ennék belőle, ugyan kivenné észre. És újra nyalintott egyet, aztán megint, s megint és ez így ment hazáig. Ahány fa volt az út mentén, mindegyik alá letelepedett, mindenütt nyalakodott egy jót. Végül már alig egy kortyocska maradt a köcsökben. Akkor így okoskodott. Aj, hiszen ez már olyan kevés, hazavinni kár, kijönteni kár, inkább ezt is megeszem. És megette. A sok éhes kutya pedig már messziről kiáltozott feléje. Mióka, mióka, hozd a tejföld, kész a galuska! De bizony, mióka csak az üres köcsögöt vitte. Mikor odaért a kutyákhoz, kérdikám tőle mindjárt: No, mióka, hol a tejföld? Ő meg csak hűn mögött. Én igazán hoztam volna, de egy csöpse volt a boltban, és lopva megnyalintotta a bajuszát. De bárcsak ne tette volna. Ez lett a veszte! Sajó kutya rögtön észrevette, hogy tejfölös a bajusz, s el is rikkantotta magát. Mióka! Hazúdz! Tetted meg a tejfölünket! Azzal neki mentek a macskának. Aztán, adj neki! csihé, puhi, volt ott nem ulas! A kormos, a hangos, a borzos, a pici, a cidri, a fidri, mind a füllentő miókát dögönyözték. Még egyszer csak mióka fel nem szaladt a fára oda pedig nem tudtak utána menni. Hívták, nem jött. Fenyegették, akkor se jött. Sehogy se kívánkozott le a fáról. A kutyák meg morogtak, ugattak, de hát mit tehettek? Nagy dühösen bementek a házba, és tejföl nélkül ették meg a galuskát. Azóta nem nézhet a kutya a macskára.